Pánti Ildikó önkormányzati képviselő az elkövetkezendő időszakban körbejárja a város óvodáit, ezzel is kiemelt figyelmet fordítva a város nevelési intézményei felé. Gulyás Ferencné, a Madarász Imre Egyesített Óvoda intézmény vezetője elmondta, hogy rendkívüli nyitvatartás keretei között tartanak nyitva a város óvodái, amelyek a nyár folyamán 2 hétre tartanak majd zárva. Az óvodák fenntartója Karcag város önkormányzata. Az intézményünk fenntartója Karcag város önkormányzata. Gyurcsak János alpolgármester úr irányítja a várost most jelen pillanatban. Pánti Ildikó önkormányzati képviselő asszonyt bízta meg azzal a feladattal a nyári időszakra, hogy kapcsolattartásban legyen velünk. Így minden óvodánkba látogatást tesz, megnézi az óvodák működését, de hát ez nem újszerű, hiszen önkormányzati képviselő asszony évközben is folyamatosan figyelemmel kíséri a körzetében működő óvodákat, úgyhogy a kapcsolattartásunk az nem csak a nyári időszakra korlátozódik, most ebben az időszakban azonban szorosabbá vált. Elkezdődött egy 5 hetes Kunokútját járva projektünk, amely az elmúlt évek tapasztalatai alapján az óvodai táboraink programjaiból tevődött össze. Az 5 táborvezetőnk összeült, akik az elmúlt években kidolgozták a tábori programokat, és így ez az 5 hetes projekt most valamennyi óvodánkba egy kicsit szűkített és megvalósítható formába, a sajátosságokat figyelembe véve kerül megvalósításra. Ennek a projektnek most ezen a héten a Lovas vagyok hely, a Paripámpej című projekt hét zajlik, úgyhogy a gyerekek most minden óvodában egy picit e körül tevékenykednek az óvonénieikkel. Ahogyan Pánti Ildikó önkormányzati képviselőtől megtudtuk, a nyáron megtekinti a város nevelési intézményeit. Kiemelt figyelmet fordít arra, hogy milyen körülmények között töltik a gyermekek a mindennapokat, és milyen személyi feltételek mellett tudják biztosítani azt a szakszerű ellátást az óvodaegységek, amelyek a kisgyermekek számára elengedhetetlenek. Az oktatási intézmények a szívembe vannak. Az óvodától kezdve az általános iskola középiskoláig, és most itt a nyár folyamán mondhatjuk azt, hogy a nyári szünidő kezdetén ezeket az óvodaegységeket a városban meglátogatjuk, megnézzük, hogy milyen feltételek, milyen körülmények között adódnak a mindennapjaik, milyen környezetben és milyen személyi feltételekkel tudják biztosítani azt a szakszerű ellátást az óvodaegységek, amely a kisgyermekek számára és minden iskoláskorú gyermek számára nagyon fontos. Tehát így vagyunk most itt a SIM óvoda területén, amely látható is lesz, hogy milyen csodálatosan rendezett környezetben élik a mindennapjaikat a kisgyermekek, az óvodások. És az is öröm, hogy egyre több óvodaegységben tapasztalható, hogy egyre több kisgyermek van újra az óvodában. Ez azt jelenti, hogy a szülők munkában vannak, és ebből adódóan az óvodába biztonságos környezetbe tudják a gyermekeiket elhelyezni.